Szia! Szeretettel köszöntelek ebben a pihentető, megnyugtató relaxációban. Ha úgy érzed, hogy most egy nehéz nap után kicsit nehezebben menne az alvás, a pihenés, akkor jó helyen jársz. Most tanítok neked egy olyan technikát, amit akárhogyha megtanulsz, akkor később önállóan is fogsz tudni használni. Ahhoz, hogy a nap végén ténylegesen el tud engedni a feszültséget a testből, az izmokból, és ezáltal az elméből is. Úgyhogy ha készen állsz, akkor találj magadnak egy kényelmes hanyatfekvést egy bármilyen felületen. Ez lehet a szőnyeged, a jógaszőnyeged, a padló, akár az ágy. Helyezkedj el nagyon-nagyon kényelmesen egy hanyatfekvésben. Ha lehet, akkor nyújtsd ki a karokat és a lábakat is. Ha viszont ez neked nem kényelmes, akkor nyugodtan tartsd teli talpon a lábakat, vagy akár nyisd őket egy pillangóba, hogyha úgy esik jól. Nyugodtan készíts magad mellé, vagy akár rögtön magadra egy plédet. Nyugodtan használj párnát. Nyugodtan állítsd be a fényeket a szobában, nagyon fontos, hogy ne legyen most túl erős neked a fény. És ha úgy érzed, hogy készen állsz, akkor most már tényleg helyezkedj el kényelmesen. Hunyd le a szemeket, ha még nem tetted. Kicsit figyeld meg belülről a testet. Nyugodtan igazíts még bárhol, hogy egészen biztosan kényelmesen helyezkedjen el a derék, a tarkó. Állítsd be a karok helyzetét, a vállak helyzetét kényelmesen. És döntsd el most tudatosan, hogy relaxálni fogsz. Hogy ezt a 10 percet erre fogod szánni. A tested és az idegrendszered megnyugtatására. Próbálj most eltávolítani, kedvesen és gyengéden, minden olyan gondolatot, ami ebben akadályozhat. Nem baj, ha nem megy, nem baj, ha úgy érzed, hogy visszajönnek. Akkor majd a relaxáció talán segít félretenni őket. Csak legyen meg benned ez a szándék, ez a törekvés. Az elme megnyugtatására. Még egyszer hozd vissza a figyelmet a testre. És arra kérlek, hogy ezt a figyelmet most irányítsd a lábfejekhez. Kicsit feszítsd meg a lábujjakat, szorítsd őket ökölbe. És aztán anélkül, hogy ezt elengednéd, feszítsd hozzá a talpakat is, feszítsd meg a bokákat, a vádlikat. Érezd meg, ahogy dolgoznak az izmok most már a combokban. Feszítsd a farizmokat, most már mind a 2 lábat teljesen feszíted, szorítod az izmokat. És feszítsd be nagyon a hasizmokat is, amennyire csak tudod, alul és felül. Feszítsd meg a mellkast, vállakat, és most már mind a 2 kart is, az ujjakat is szorítsd ökölbe. Feszítsd a csuklót, könyököt, a kar összes izmát. És aztán anélkül, hogy ezeket elengednéd, hozd feljebb ezt az aktivitást. Feszítsd meg most már teljesen a nyakat, az állkapcsokat szorítsd össze, szorítsd a fogakat, szorítsd az ajkakat, szemeket, homlokot. Most már a test összes izma aktív. Az összes izom egyszerre dolgozik, még egy kicsit tartsd meg. És vegyél egy nagyon-nagyon nagy, mély levegőt, és ezt is tartsd bent egy kicsit. Tartsd még meg ezt a feszültséget, aktivitást, tartsd bent a levegőt. Még egy kicsit érezd meg, hogy most már teljesen tele van aktivitással az egész test. Még egy kicsit tartsd meg. És aztán egy nagy sóhajtással lökd ki a testből a levegőt, és engedd el az összes izmot. És csak figyeld meg a különbséget. Figyeld meg az aktivitás nyomát az izmokban. És figyeld az érzetet, ahogy ez szépen lassan kezd eltűnni. És ennek a feszültségnek a helyét lassan átveszi a puhaság, a lazaság. Most már nem tartanak az izmok. Most már lassan elnehezülnek a tagjaid. Átadod a súlyodat a gravitációnak.
már lazák a lábujjak, lazák a talpak, laza mindkét boka, és lazák a vádlik, a térdek, a combok összes izma. Laza az egész medence. Lazák a csípők, farizmok, alsó hasizmok. Laza a derék területe, a hát közepe, a hát felső része. Lazák a lapockák és a vállak. És ugyanígy laza az egész has. A bordakosár, a mellkas. És lazák a kézujjak és a kezek. A csuklók, alkarok. Most már laza mind a két könyök. Mindkét felkar és váll. És laza a nyak összes izma. A tarkó, a toroktere, és két oldalt az izmok. Laza az állkapocs, sima az egész arc. Puhák az ajkak, puhák a szemek, sima a homlok és a fejbőr. Most már az egész test teljesen laza. Az egész test a lábujjaktól a fejtetőig teljesen laza, teljesen puha és teljesen passzív. Most már nyoma sincs az aktivitásnak, feszültségnek. Az egész test megpihen ebben a lágy passzivitásban. És amilyen lágy és passzív a test, ugyanolyan lágy és passzív a lélegzet is. Most már ezt sem kell akarnod. Nem kell szándékosan ki és belélegezned. A levegő lágyan, finoman magától beáramlik. És minden kilégzéssel hosszan, teljesen kiáramlik a testből. Megkönnyebbülést, és még mélyebb relaxációt hagyva maga után. Laza a test, laza a lélegzet, és most már az elme is laza. Az elme aktivitása is megszűnt. Nem létezik semmi más, csak lazaság, puhaság és pihenés. Most ez a pihenés vagy, ez a lágyság vagy, ez az erőfeszítés nélküli, kellemes, passzív állapot vagy. Maradj itt ebben a pihenésben, még jobban add át magad neki. Engedd meg magadnak, hogy ebben a teljes passzivitásban
Még 2 percet relaxálj. Gyengéden most engedd meg a figyelmednek, hogy visszaáramoljon a lélegzetre. Tudatosan tedd egy kicsit mélyebbé megint a légzésedet. Hosszan és mélyen lélegezz be a has területébe. És aztán hosszan, teljesen lélegezz ki. Majd lassan vezesd a figyelmet a testre. Először a lábujjakra, kézujjakra. Finoman, gyengéden mozgasd meg őket. Vedd észre a csuklókat, bokákat. Nagyon gyengéden a nyakat, arcizmokat. És aztán a saját tempódban mozdítsd a karokat, lábakat. Ha jól esne, akkor nyugodtan nyújtózz egyet, vagy öleld át magad. Engedj ki egy sóhajtást, vagy ásítást. És ha már az ágyban vagy, akkor nyugodtan helyezkedj el alváshoz. Ha pedig nem, ha szeretnél még felkelni, akkor lassan fordulj át a jobb oldaladra. Nagyon finom pislogásokkal nyisd a szemeket. És finoman, lassan, gyengéden ülj fel. Bárhol is vagy, bármit csinálsz most ezután, a relaxáció után. Köszönöm, hogy itt voltál velem. Köszönöm, hogy ezt megoszthattam veled. A legjobb részem meghajol, a legjobb részed előtt. Namaste.